Köszöntelek a DataMagic vállalatirányítási rendszer szoftver bemutató videójában. Mai alkalommal olyan általános üzleti folyamatokat fogunk megnézni, ami iparáktól függetlenül minden cég életében előfordulhat. A szoftver átfogó megoldást nyújt a kereskedelmi folyamatok kezelésére, a raktározási és logisztikai kihívásokra, valamint lefedi a teljes pénzügyi folyamatot a számlázástól a könyvelésig. Mivel a teljes rendszer felhő alapú, ezért első lépésként megnyitok egy böngészőt, és beírom a tesztadatbázishoz szükséges elérést. Itt már ki vannak töltve az én adataim, ezért a bejelentkezés gombra kattintok, és egyből egy cégválasztó panelen találom magam. A cégcsoportos működés lehetővé teszi az egységes adatkezelést a vállalat csoporttagjai között. A közös rendszer egyszerűsíti a pénzügyi konszolidációt, növeli a hatékonyságot és támogatja a gyors döntéshozatalt. Kiválasztom most az Alfa Kft-t, és ezt követően már is a programnak a nyitóképernyőjén találhatjuk magunkat. Bal oldalon egy navigációs panel helyezkedik el, az itt található menüpontokon keresztül érjük el a szoftvernek a különböző funkcióit. Ezek iparágakra specializált szoftvereink esetén egymástól teljesen eltérőek lehetnek, tehát egy gyártó cégnél teljesen más menüpontok lesznek itt elérhetőek, mint például egy kereskedő cég esetén. A képernyő középső részén most egy feladatlistát láthatunk, de azt fontos elmondani, hogy ez felhasználóként meghatározható egyedileg, tehát beállítható az, hogyha belépünk a programban, melyik felhasználó mit szeretne itt látni. Az itt található feladatok egy részét a kollégáim rögzítették számomra, de akadnak köztük olyanok is, amiket a program automatikus workflow-ja generált részemre. Vannak lejárt feladatok is, ezeket a szoftver vörös színnel jelöli. Nyissuk is meg az egyik feladatot. Látható, hogy ez egy szállítói árajánlathoz kapcsolódik. Itt vannak a szállítói árajánlatnak az alapadatai, a fizetési adatai, a tételei is. A térképfűre kattintva pedig a szállítói árajánlathoz tartozó teljes gazdasági eseményláncot végigkövethetjük. Láthatjuk is, hogy itt az árajánlatból 2 szállítói rendelés jött létre, majd ezt követően az egyikből 2 teljesítésigazolás, majd egy számla lett, a másikból pedig egy bevételezés, és azt követően egy bejövő számla. A gazdasági eseményekre kattintva a rajta szereplő tételeket is meg tudjuk tekinteni. Az elsőnél látható, hogy ez egy informatikai kivitelezésnek a szolgáltatásait tartalmazza. A másodikon pedig konkrét fizikai cikkeket láthatunk, például szünetmentes tápot, szervert, merevlemezt, stb. A szolgáltatásokhoz 2 teljesítésigazolás kapcsolódik, amik aztán egy bejövő számla lettek kiszámlázva. A fizikai cikkekhez pedig egy bevételezés kapcsolódik, majd ehhez is egy bejövő számla. A gazdasági eseménylánchoz feltöltött összes dokumentumot egy helyen meg tudjuk nézni itt a kapcsolódó bizonylatok fül alatt. De innen a gazdasági eseménylánctól tudunk eljutni a programon található workflow-kig is. Itt láthatjuk, hogy a bejövő számlán van egy automatizmus beállítva. Ez a konkrét workflow a bejövő számlák esetén indul el, és ezeknek az értékét figyeli. Abban az esetben, ha a számla értéke 100 000 forint feletti, akkor egy vezetői jóváhagyást tesz szükségessé, ha pedig meghaladja a 200 000 forintot, akkor a számla befogadásához pénzügyi vezetői engedélyre is szükség lesz. Ez egy egyszerű kettős értékfigyelést tartalmazó workflow, ennél sokkal összetettebbek is beállíthatóak a rendszerbe, sőt, hogyha igény van rá, akkor akár a cégcsoport különböző cégei között átívelő workflow-kat is kialakíthatunk. Ebben a rendszerben pénzügyi vezetőként az én felhasználom van megjelölve, így hogyha a feladatok közé átmegyünk, akkor láthatjuk is, hogy itt van a workflow által rámosztott jóváhagyási feladat. Azonban a feladatoknak a kezelése nem csak a programnak a desktop változatában érhető el, hanem egy mobil felületre is optimalizáltuk ezt. Mobilon is láthatjuk a feladat részleteit és a kapcsolódó dokumentumokat is. Ez hasznos lehet olyan kollégák esetén, akik külső helyszínen végeznek munkát. A feladat státuszát néhány gombnyomással átállíthatjuk, majd a megjegyzést követően el is tűnik az aktív feladatok listájából. A DataMagicben integrált könyvelés is van, térjünk is vissza egy percre a gazdasági eseménylánchoz. Meg is nyitom a második számlánkat, amin a fizikai tételek találhatóak, és itt láthatjuk, hogy mivel a számlán szereplő tételekhez rögzítve van a főkönyvi szám a törzsadatok között, ezért nem szükséges ezeket külön manuálisan kontírozni, ugyanis ennek köszönhetően automatikusan bekerül a könyvelési tétel a főkönyvbe, a megfelelő főkönyvi számokkal ellátva. Mivel jelen esetben a beszerzett eszközöket tárgyi eszközként is szeretném aktiválni, ezért eleve tárgyi eszköz típusú főkönyvi számra kontíroztuk őket. Ezek után nem lesz más dolgunk, mint a tárgyi eszköz menüpont alatt a tárgyi eszköz aktiválása gombra kattintani, és itt az előzményeknél ki is listázódnak azok a cikkek, amelyeket tárgyi eszközként aktiválhatunk az iménti számláról.
Ahogy a videó elején említettem, a DataMagic több cég adatát is képes összesítve kezelni, ezáltal a cégcsoport szintű lekérdezések is könnyedén létrehozhatóak benne. Néhány kattintással könnyedén lekérhetünk egy olyan kétdimenziós listát, ahol főkönyvi számokra bontva láthatjuk az egyes cégek pénzmozgásait. A rendszerbe rögzített adatokra bármelyik felületen tetszőleges szűréseket állíthatunk be, igény szerint új adatmezőoszlopokat helyezhetünk ki, és olyan módon csoportosíthatjuk fel az adatokat, hogy minél könnyebben megtaláljuk a számunkra fontos információkat. Bármelyik ablakban néhány kattintással látványos grafikonokat tudunk készíteni, így könnyen áttekinthetővé válnak az első ránézésre bonyolultabbnak tűnő adathalmazok is. Az így létrehozott kimutatásokat könnyedén kiexportálhatjuk a rendszerből a számunkra megfelelő formátumban. Az AI már a mindennapjaink része, és bár komoly hatékonyságnövelést érhet el a cégünk a használatával, komoly biztonsági kockázatokat is rejt az, hogyha a szenzitív céges adatainkat a nyilvánosan elérhető mesterséges intelligencia platformokra feltöltjük. A DataMagicben ezért egy úgynevezett on-premise rendszert használunk, aminek a legfontosabb előnye, hogy a helyi lokális infrastruktúrára van telepítve, aminek hála az érzékeny céges adatok nem hagyják el a szervezet belső hálózatát, így használatával nem kockáztatjuk adataink biztonságát. A videó végéhez közeledve szeretnék bemutatni egy gyakorlatban is könnyedén használható AI funkciót. Megnézzük, hogy a DataMagic AI asszisztense segítségével mennyire könnyedén tudunk bejövőszámlát rögzíteni a rendszerbe. Ehhez nincs más dolgunk, mint a mobilunkkal befotózni a papír alapú számlát, és a program az AI segítségével automatikusan kitölti a berögzítéshez szükséges adatokat. A DataMagic funkcionalitása rendkívül széleskörű, hosszasan beszélhetnénk még a raktárkezelésről, a logisztikai megoldásokról, vagy akár a gyártásról, de ezt a videót az általános funkcióknak szenteltük. Ha iparág-specifikus megoldásaink is érdekelnek, regisztrálj esettanulmány videónkra, és nézd meg, hogyan működik a DataMagic ERP valódi céges környezetben.